a médiapiac 80%-át közvetlenül kontrollálja. Akárhová lépek, mindenhol szembe jön velem az Orbáni propaganda. Létrehoztak egy olyan gépezetet, amelyik lényegében letarolta a teljes médiapiacot. Néhányan a kormányközeli médiában a rendszer ellen fordultak. Ez az első alkalom, hogy valakinek nyilvánosan beszélek az M1-es évekről. Én nem félek igazából. Talán ezzel másokat inspirálok arra, hogy megszólaljanak. De leginkább azt szeretném, hogyha mindez kiderülne. És maradtak még független újságírók, akik egyre nehezebb terepen küzdenek a szabad tájékoztatásért. Az egész háború a magyar média kontrollja felett azért folyik, hogy a sötétben lehessen tartani az ország legalább azt a felét, amelyik aztán hatalomban tudja tartani a kormányt. Ha meg akarjuk érteni a Fidesznek a médiapolitikáját, amit ma folytat, az vissza kell menni mondjuk a 90-es évek elejéig. Ugye a Fidesz egy kispárt volt, egy alapvetően vidéki, 20 évesekből verbuválódott értelmiségi párt. A Fidesz megalakulása a 80-as évek végén egybeesett a magyarországi rendszerváltás időszakával. Demokrácia és a kommunizmus összeegyeztethetetlen. Egy fiatal, harcos, liberális pártként vettek részt a társadalmi változások előre mozdításában. Hogy el tudjunk képzelni egy más világot, mint amelyikbe beleszülettünk. A párt életére két gyerekkori barát volt a legnagyobb hatással. Orbán Viktor volt a Fidesz politikai irányának, Simicska Lajos pedig az üzleti irányának meghatározója. Egy vagy kettő számfoköltő, aki idősebb volt. Vagy csak egyetlen egy a Simicska Lajos volt. Ő is volt a legokosabb egyébként közöttünk. Simicska értette meg leghamarabb, hogy üzleti átország nélkül nincs esély megszerezni a politikai hatalmat. Ezért a 90-es években hozzálátott egy pártlimű cégbirodalom kiépítéséhez. Eközben Orbán Viktor pedig a korábbi liberális pártot szép lassan konzervatív oldalra kormányozta át. Kettőjük erőfeszítéseit végül siker koronázta, 1998-ban Orbán Viktor lett a miniszterelnök. Az állami megrendelések ebben az időszakban ömlöttek a Simicska közeli cégekhez, és épült a pártkörüli cégbirodalom. Egészen 2002-ig, amikor a Fidesz váratlanul elveszítette a választásokat. Orbán azért a nagy részben a vereséget annak tulajdonította be, hogy a médiában nem volt meg az a hátszélük. És ebből ez volt igazság, mert az egész média berendezkedés alapvetően egy ilyen baloldali liberális értékrenden alapult, és ezért aztán 2002-ben az összes pénzt, amit felhalmoztak a párt körül, azt Simicska a médiába forgatta bele. Persze korrupt pénzek voltak ezek, viszont meg volt bennük az ahhoz távú gondolkodás, hogy most ezt nem elverik ezt a pénzt és elmennek belőle úszkálni a bankjegyek között, hanem ezt folyamatosan visszaforgatták politikai eszközökbe. Ennek a Simicska által kiépített médiabirodalomnak óriási szerepe volt abban, hogy 2010-ben a Fidesz fölényesen megnyerte a választásokat. A Fidesz Magyar Polgári Szövetség és a Kereszténydemokrata Néppárt a magyar parlamenti mandátumok 68%-át szerezte meg. Kétharmados hatalom birtokában a Fidesz gyakorlatilag azonnal hozzáálltott a demokratikus intézmények meggyengítéséhez, új alkotmányt írt, de saját érdekei szerint írta át a választókerületeket, és új médiatörvényt is alkotott. Ez a médiatörvény volt az első nagyobb támadás a magyarországi sajtószabadság ellen. A médiapiacon Simicska gyakorlatilag mindent felvásárolt, amire rá tudta tenni a kezét. A kormány állami hirdetéseket támogatta ezeket az újságokat, ezek a médiumok pedig cserébe folyamatosan népszerűsítették a kormányt. És az eredmény? Minden kételj és bizonytalanság eloszlott,
győztünk. 2014-ben a második kétharmados győzelem után aztán olyas valami történt, ami korábban teljesen elképzelhetetlennek látszott. Orbán és Simicska összevesztek egymással. Korábban évekig nem nyilatkozó milliárdos nagyvállalkozó megtörte a csendet. Bajer Zsoltra azt mondta, Géci, Orbán Viktor is mondja már valamit. Simicska Lajos szerint Orbán Viktor diktatúrát épít. Abban, hogy az ország ide jutott és egy maffia állam épült ki, abban nekem volt szerepe. Előbb-utóbb az üzleti szféra és a politikai hatalom összekülönbözött egymással. Egyre több politikai döntést nehezített meg Simicskának a terebélyesedő üzleti köre, és 2015 tavaszán előállt egy olyan helyzet, hogy az a média birodalom, amit Orbán és Simicska váltnak vetve 20 éven keresztül építgetett, az egyszer csak a Fidesz oldaláról elkezdett átállni az ellenzék, legalábbis a kormány támadó oldalra. Elvesztettük a médiánkat, hogy ezen információk közül ki tudjuk választani a pontosat, a fontosat, a valóságosat, és el tudjuk ezt különíteni a hazugtól és a jelentéktelentől, ez a képességünk elveszett. Egy korábban sose látott mértékű építkezés indult el a jobb oldalon, egészen elképesztő mennyiségű pénz mozdult meg, kormányzati pénz annak érdekében, hogy a kormány létrehozzon egy alternatív média birodalmat. A legkönnyebben elérhető médiumok az állami tulajdonú köztévé és közrádió csatornái voltak. Az új építkezés ezek átalakításával kezdődött. Senki nem néz nagyon föltűnően minket, ugye? Itt megnéztem, hogy ott van egy kollega, de úgy arra. Nem látok. Rendszeresen kell szabadkodni az emberek előtt a munkahelyem miatt. De nekem már van erre egy bevált formulám. Azt szoktam mondani, hogy külpolitikai újságíróként dolgozom. Itt csak később teszem hozzá, hogy hol, és ezzel már egy kicsit így elhatárolódom attól, ahol dolgozom. Szóval szerintem itt be kéne venni a mikrofont. Két csatornává alakult a addigi közszolgálati egyes csatorna, és ez sokkal több ember kell, főleg fiatalokat vettek fel, és én is 2015 februárjában, vagyis egy hónappal a váltás előtt kerültem oda. Ugyanígy elküldtem én is az önéletrajzomat lényegében, és nem is kaptam választ nagyon sokáig. Ebből látszik az, hogy nem a saját zsenialitásokból vettek fel, hanem egy kormányzati döntés által egyszer csak szükség lett egy csomó emberre, hogy felvettek, betalicskáztak, én mindig ezt szoktam mondani, 60 embert. A többsége fiatal, többsége soha az életben nem foglalkozott médiával. Mindenki nagyon boldog volt attól, hogy gyakorlatilag derültékből kapott egy hatalmas lehetőséget. Ezt a bizalmat, ezt azért megpróbáltuk meghálálni. Koncertet ígért, és 21 óra 30-kor fogja majd robbantani, és állítólag 50 000-en fognak majd egyszerre tombolni a koncertjén. Kész, nagyon szépen köszönjük. Szóval rólam azt kell tudni, hogy az én családomban én vagyok az első generációs értelmiség, akinek van diplomája, és innentől kezdve a másik dolog pedig az, hogy roma származású vagyok, és szerintem ezzel mindent elmondtam, hogy mekkora hatalmas, vagy milyen hatalmas dolog volt az, hogy én Budapestre felkerültem a közmédiába, kiváltság, tehát úgy tekintettem rá, úgyhogy ebből a szempontból nagyon jó volt. Aztán elején, amikor ahogy a szakmában fogalmaztunk, a cuki anyagokat írtam, ezeket a híradó végi szösszeneteket kulturális témában,
Aztán egyre jobban kezdett beszivárogni ide is a politika. Szóval volt egy ilyen utasítás 2015-ben, amikor még Magyarországon is átmentek menedékkérők és migránsok, hogy gyerekeket nem mutassanak a képeken. Többenetes felvételeket forgatott az M1 stábja. Megint szinte csak fiatal férfiakat látni, akik katonás tempóban haladnak. A gyerekek együttérzést keltenek, és az nem szabad. Ide fiatal férfiak jönnek, akik megszállják Európát. Bevándorlókról kellett írnom, ahogy ők nevezik, migránsoknak anyagot, hogy olyan betegségeket hoznak be, amiket már mi legyőztünk, és konkrétan meg volt mondva, hogy keresek egy olyan orvost, aki ezt szakértőként elmondja. És ugye itt Budapesten nem találtam, és hát a vidéki stáboktól kaptam segítséget, akik találtak egy orvost, aki szó szerint elmondta azokat a mondatokat, amiket a szerkesztőm kért. Hírfőszerkesztő ad általában a szerkesztőknek ukázokat. A többi az ilyen automatán működik. Sugalmaznak. Azt mondják, hogy rakd a megfelelő helyre a hangsúlyt, vagy pedig átírják úgy, ahogyan akarják. Rettegett. 3 vezető volt, mindenkinek az anyagát szétszincálták, az ő szavuk szentírás volt, és pont egy ilyen Trump hírnél egyszer csak csörgött a telefon, ott álltam a főszerkesztő mögött, és hát láttam, hogy a hírigazgató csörög, és az embereknek remegett a keze. És felveszi, és csak annyit hallasz, hogy igen, ja, bocsánat, nem úgy, jó, persze, azon. Lenyomja, és kiabál, hogy ki az, aki belemerte írni, és 10 perce van mindenkinek, hogy ezt átírja. Például az olyan anyagokat nem lehet, ami Oroszországra negatívak. Vladimir Putyinnal jóba vagyunk, és úgy kell tennünk, mintha Oroszországban nagyon jó demokrácia lenne. Orbán Viktor egészen az ukrajnai háború kitöréséig nagyon közeli viszonyt ápolt Vladimir Putyinnal. Ezt a közmédia szerkesztési elvei is szigorúan követték. Legfelül az egy zárt szoba, egy ember és egy telefon. Ki van a másik végén, ember legyen a talpán, aki tudja. Jön egy telefon, megvan a hírigazgatónál, jó, ezt kell csinálni, elmondja a 3 főszerkesztőnek, és akkor mehet. Rogán Antal minisztériumából küldik nekünk az anyagokat. Egyszer mutatott valaki egy dokumentumot, aminek a szerzője a metaadatok között ott volt, hogy egy minisztériumi dolgozó. Tehát volt egy olyan utasítás, hogy milyen kulcsszavakat használjanak. A migráció, a terrorizmus és a brüsszelezés. Orbán Viktor minden létező beszédében egy szó biztos, hogy szerepelni fog. Harc. Hölgyeim és uraim, mindig csak ugyanazt akarjuk. Harcolni újra és újra, halált megvető bátorsággal, minden nap harcolnunk kell, és újra győzni fogunk. Olyan ellenségekre volt szükség, akik valamennyire azért láthatóak, vizualizálhatóak, de nem tudnak visszavágni. Nem tud nagyon velük azonosulni senki. Brüsszel úgy viselkedik velünk, mint az ellenségekkel szokás. Kioktat, fenyeget, kényszerít és büntet. Európaivá, érzékenyé és liberálissá vernek bennünket, ha beledöglünk is. Az európai parlamenti választások előtt volt egy különleges szerkesztőségi ülésünk, elvették a telefonunkat. Azt az egyik kollégám javasolta, hogy ha kiszivárog valami, akkor nehogy ránk kenjék. Az a legrosszabb, hogy én be akarom mutatni a világot, miközben úgy érzem, hogy a anyagaimat meg eszköznek akarják használni, hogy
egy beszűkült világképet mutassanak. És akkor én most bemegyek. Úgy kezdte az értekezetet a szerkesztő, hogy azt mondta, hogy nem szeretnék politikaiak korrekt lenni. Ez azt jelentette, hogy most vége a színjátéknak, most legyünk őszinték. Amikor kiszivárognak dolgok, azok nagyon hasznosak olyan szempontból, hogy teljesen konkrét, kézzelfogható bizonyítékot nyújtanak arról, hogy hogyan működik ez a rendszer, hogyan működik ez a kézi vezérelt média. És például ez is fontos, hogy arról a megbeszélésről készült egy hangfelvétel. Egy olyan hangfelvétel, ami bizonyítja, hogy az történt, és ami bizonyítja, hogy mik hangzottak el. Lényeg az, hogy a következő a szituáció. Mindenki tisztában van vele, hogy május végén európai parlamenti választások vannak, és biztos vagyok benne, hogy senkit nem ér váratlanul az, ha azt mondom, hogy bizony ebben az intézményben nem az ellenzéki összefogást támogatják. Nincs kérdés. Aki be van osztva, rákerülhet a sor, hogy a megfelelő narratíva mentén anyagot kell írni róla. Továbbra is az a felállás, hogy akinek ez nem tetszik, annak be kell menni a főnökhöz, be kell adni a felmondását, és el kell menni. Aki nem fogja fel, hogy hol dolgozik, és az állás, az már utal vagy hazudik. Ekkor kerültem át úgymond Tükörországba teljesen, amikor teljesen egyértelműen kimondották számomra is, hogy vannak propaganda anyagok. Megelégelve, hogy évek óta nem kerülhetnek képernyőre, 2018 végén ellenzéki képviselőket csoportja tüntetést szervezett a köztévéhez, és megpróbált bejutni a stúdióba. De a biztonsági szolgálat megállította őket. Hozzánk ne nyúljanak! Ne löködjön! Ne löködjön! Hát löködnek! Emlékszem, hogy a Valjú László DK-s képviselő jött velem szembe, állt velem szembe, és tartotta a telefonját élő adásban, és akkor azt mondta rám, hogy itt jön az egyik hírhamisító. És hát az annyira szíven ütött, és akkor megkértem a kori hírigazgatót, hogy bontsuk fel a szerződésemet, és 2018. december 31-én ott hagytam az MTV-t. Indultam Debrecenből, a 3 óra. Értem jössz akkor Gyarmatra? Persze, hát már készen állunk. Na, szuper. Taposó csizmáról. Hát ebbe kell itt lenni az udvaron. Csokit vettél? Micsoda? Csokit. Majd megnézzük a varázsszekrényt. Jó van. Jó. Szedek még. Majd leszek még később. A tévében szányoló keresetekről kellett beszélni, miközben én olyan helyről jövök, ahol látom, hogy hát nyomorognak az emberek, szegények, és minimálbérből kell megélniük, és még abból sem jönnek ki. Kölcsönállt most egy kis kólát, léci. Választás, tessék. Mondta? Ki küldte? Viktor. Ja, már nem szereted Viktort? Régen nagyon szereted Viktort. Nem szeretek én már senkit. Na mi van? Tudod, hogy én nagy fideszes voltam, de már most Hát ez az. elegem Fidesz van. szavazó. Nem, már nem szavazom? Nem árulom még.
Hát akkor jó. Majd még addig megálmodom. Na. Megpucsolnak egy mandarint. Családom folyamatosan nézi a híreket, a híradót, ugyanúgy az M1-et és a többi csatornát is. Aztán amikor oda kerültem, és egy csomó mindennel szembesültem, akkor ugye én is mondtam nekik, hogy nem kell mindent elhinni, ahogy ott elhangzik. Annak ellenére, hogy most is nézik a tévét, már nem hisznek el mindent, ami abban van. Tehát tisztában vannak vele, hogy az egy propaganda. És abban is tisztában vannak, hogy hergelik a tévében az embereket egymás ellen. Érkezik az ideje első emelbét az egészségügyben dolgozók. De nem érti. Milyenkor nem vagyunk. De miért nem kapsz? Azért, mert háttérszolgálatban vagyok. Engem milyenket sosem elég. Magyarország az élen jár. Ott jár. Felelősséged van, hogyha tévében dolgozol, amit a tévében írsz, mondasz, abban felelősséged van. Emberek azt nézik, pláne olyan emberek, akik nem eléggé tájékozottak, vagy csak egyoldalúan szereznek információt. Nem akartam cinkostárs lenni, és nemet mondtam a lehetőségnek, nemet mondtam a fizetésemnek, és úgy éreztem, hogy nem akarok ebben tovább játszani. A közmédia átvétele után az új kormányzati gépezet a privát médiapiac felé fordult. 2015-ben Orbán egy ilyen egészen gigantikus akciót hirdetett a média újraépítésére, és ehhez hihetetlen mennyiségű pénzt allokált a kormány. Ugye azt látta Orbán, hogy a Simicska írában mindent rábízott egy emberre, és ez az ember elárult őt. És az volt erre a válasza, hogy ő nem fog felépíteni egy újabb Simicskát, hanem több hozzá lojális üzletemberhez, oligarchához utalt ki eszközöket. Érdemes megemlíteni Mészáros Lőrincet, aki ugye a Orbán Viktor szülőfalujának polgármestere volt ebben az időben. Nagyon rövid idő alatt az egyik legvagyonosabb médiatulajdonos lett az országban. A Forbes magazin szerint az egykori gázszerelő már a leggazdagabb magyar lett. A lap most megjelent becslése szerint 387 milliárd forintra rúg a vagyona. Hogy mennyit pénzem van? Van, amikor elég, van, amikor kevés, van, amikor sok. Az elmúlt években olyan ütemben nőtt a vagyona, ahogy még soha senkinek az országban. Azt gondolom, nem szorul magyarázatra, hogy hogyan épül fel a cégrendszerünk, és én azt hiszem, ez nem keveset, hanem nagyon sokat hozzáteszek. Tehát akkor nem Orbán Viktor strómanja? Hogy lennék a Orbán Viktor strómanja? Ez vicces egy kicsit. Ami aztán az elmúlt évek egyik legérdekesebb fejleménye volt ebben az ügyben, hogy született olyan politikai döntés, hogy ezeket a médiumokat mégiscsak egy helyre kell terelni, de nem egy privát tulajdonosok kezébe, hanem lényegében létrejött egy kormány közeli alapítvány, amelyik magába olvasztotta ezeket a cégeket. Több tucat magyar média tulajdonos gyakorlatilag egyetlen nap alatt úgy döntött, hogy felajánlja a tulajdonában lévő, nem ritkán milliárdos forgalommal bíró médiavállalkozásokat, hogy azok egy alapítványra rászálljanak, és így alapítsák a nemzetet. A Közép-Európai Sajtó és Média Alapítványhoz az átlátszó összesítés alapján összesen 476 újság, internetes oldal, tévé és rádió tartozik majd. Itt azt látjuk, hogy ezek különböző megyei lapok, de a politika rovatokat mindenhol központilag szerkesztik, tehát van egy központi szerkesztőség, onnan küldik szét ezeket az anyagokat, és kötelezően azt kell berakni az újságba, és létrejött egy akkora médiabirodalom, amekkora Magyarországon még soha nem volt, és amiben nem csak az volt az érdekes, hogy milyen hihetetlen mennyiségű pénz koncentrálódott, hanem tartalmilag ez mennyire feszes rendszert hozunk létre. Mára a kormány a médiapiac mintegy 80%-át ellenőrzi közvetlenül. A független szerkesztőségek számára egyre nehezebb a hozzáférés az információhoz. Ennek ellenére az újságírók folytatják tényfeltáró munkájukat, hogy nyilvánosságra kerülhessenek a kormány és az új oligarchák visszaélései. Takarítanak a hajón kívül belül, és rájön következő túlmost.
Ez az cuci. Szóval Beograd, Moruba vagyunk. Most keressük egy hajót, egy vízitaxit, és akkor bemegyek, megnézem, hogy mit csinál a Lady MRD. Valószínűleg fontos emberek utaznak rajta. Közbeszerzések kedvezményezettjei és politikai intézőik találkozhatnak a hajón, akár még bizniszt is köthetnek, vagy ötletelhetnek, hogy mi lehet a következő. Nagy húzás. Yeah, here, exactly. She is over there. Is it a boat? Yeah. We will see. Let's go. To the parallel. Okay, I want to come there. Okay. Yeah. Let's go. Yeah. What's the problem? Oni su me zamolili da slikaju za film neki, a ne znam. Odakle su oni? Iz Mađarske. Ništa zločesto. What they ask? What business we are doing? Yeah. Why are we following them? Where are you from? Hungary? Yeah, Hungary. Hey, he asked me where are you from? I have Mađarske. Lehet, hogy nem a kikötőbe kéne kiszállnunk. Oké? Ezt a képet kéne, ezt kurva jó lenne megnézni. Gyerünk. Oké. Adunk neki Shadow-ot. Atya ég, bazd meg. Ez a Szijjártó. És a felesége. Szijjártó Péter, külügyminiszter. Szia, Peti! Hát mit csinálsz te ott? Bazd meg. Ez itt a Lady MRD nevű luxusjacht, az Adrián. A fedélzetén Szijjártó Péter külügyminiszter nyaral a családjával. A képeket Németh Dániel, az átlátszó fotósa készítette. Nemrég derült ki, hogy a hajó Szíj Lászlóé. Cége a Duna Aszfalt az állami beruházások egyik legnagyobb nyertese volt az elmúlt években. Ez az a korrupciónak, meg az összeférhetetlenségnek az a szintje, amit egyébként egy normális, működő
demokratikus jogállamban nem lehetne kimagyarázni. Még egyszer szeretném felhívni a figyelmüket arra, hogy egy családi vakáció az a magánélet része. De ezek szerint Szí László a rokona, vagy hogy kapcsolódik a magánéletéhez a vállalkozók? Engem is megilletnek, megilletik a családomat, ehhez... Németh Dánielt a fotók megjelenése után elbocsájtották Magyarország vezető állami fenntartású fotográfiai intézetétől. Szijjártó Péter a mai napig Magyarország külügyminisztere. Ennek az új médiarendszernek van egy olyan eleme is, hogy elég tudatosan támadják az újságírókat, a független médiát, annak tulajdonosait. Ez sokkal szűkebb a médiatér, mint volt, csak a kevesebb újságíró foglalkozik politikával egyáltalán. Azoknak, akik mondjuk valami politikai kockázatot jelentenek hatalomra, ez azért egy nyomasztó dolog tud lenni. Ez egy régóta egy alapvető jelenség, hogy hogyan lehet megakadályozni a magyar újságírókat, főleg az oknyomozó újságírókat a munkájukban. Volt egy nagyon közeli kollégám még az Indexnél, Dezső András, akit hát nem csak, hogy megfigyeltek, de meg is voltak zsarolni még 2015 végén, hogy működjön együtt az egyik magyar titkosszolgálattal és adjunk információkat az ő forrásairól. Egy ilyen nagyon klasszikus, szovjet típusú pressziós beszervezési kísérlet volt, amit ő visszautasított. Én azt gondolom, hogy ezért kezdték el utána úgymond a szofisztikáltabb módszereket használni. Tehát ha nem tudod zsarolással rávenni az újságírót, hogy ő dobja föl a forrásait, akkor ráküldesz egy kémszoftvert a telefonjára, és hát ez az, ami történt aztán velem, és még legalább 5-6 másik újságíró egy Magyarországon. Németh Dániel fotóriportert is megfigyelték a Pegasussal, amit ő ugye akkor nem tudott, de utólag számára is világossá vált, hogy miközben ő követte ezeket a befolyásos figurákat, valaki őt magát is követte a Pegasus segítségével. A Pegasus nevű izraeli kémszoftverrel legalább 300 embert vettek célba Magyarországon. A megfigyeltek között újságírókat és fotósokat is azonosítottak, akik mind valamilyen politikailag érzékeny témán dolgoztak, amikor célponttá váltak. És miután megfertőzték a telefonodat, akkor hozzáférnek minden a telefonon tárolt adathoz, be tudják távolról kapcsolni a kamerát és a mikrofont úgy, hogy te ennek nem látod semmiféle nyomát. Valójában ez katonai kiberfegyvernek minősül. Pedofilok, drogdílerek és iszlamisták ellen lett kifejlesztve. Az, hogy egy kormány egy kiberfegyvert a saját civil polgárai ellen vet be, nem pedig bűnözők ellen, az borzasztóan durva. Kormányzati álláspontot közlök, tehát nincsen tudomásunk, ha így jobban tetszik, ilyen típusú adatgyűjtésről. Akkor azt ki tudja jelenteni, hogy az Alkotmányvédelmi Hivatal nem használt és nem vett ilyen eszközt? Én nekem ilyen kijelentésem sose volt, és most se teszem meg. Ezek olyan szakmai kérdések, amelyekre nekem igazságügyi miniszterként semmiféle rálátásom nincsen. 19. április 2 vagy 4 és november eleje között egy 7 hónapon keresztül volt az az időszak, amikor több mint egy tucatszor kibejárkáltak a telefonomba. Egy orosz kötődésű témán dolgoztam, arról volt szó, hogy ide települ Moszkvából Budapestre egy orosz vezetésű nemzetközi bank, és hát erről a bankról sokan azt állították, hogy ez egy titkosszolgálati fedőszerv, és hogy valójában orosz hírszerzési célokat fog használni. Az én feltételezésem az az, hogy kapnak egy politikai utasítást, van egy újságíró, aki egy érzékeny témán dolgozik, ami kínos a kormánynak, próbáljuk megtudni, hogy kik adnak neki információkat, például tőlünk, tehát a kormányzaton belülről, és elvágni ezeket a csatornákat. Amin a legtöbbet gondolkoztam az ez, hogy hogyan tudom folytatni munkámat magyar újságíróként, úgyhogy ne kerülnek bajba emberek miattam. A másik a túloldalról, hogy ki lesz az az idióta, aki ezek után szóba áll velem, és ad nekem információkat, mikor ott van az arcom és a nevem, hogy
Figyeltek, a Pegasus ilyen szempontból egy tökéletes eszköz arra, hogy teljesen titokban, fenntartva a civilizált EU-s ország imázsát, olyan módon tömegesen figyeljenek meg újságírókat, amire példát hát Európában eddig nem láttunk. Az elmúlt 12 évben az Európai Unió sokszor kritizálta a magyar kormányt a jogállamiság és a médiaszabadság helyzete miatt. De Orbán Viktornak eddig egyszer sem kellett komolyabb szankciókkal számolnia. I'm trained as a philosopher and historian, but I worked as a political advisor to the President of the European Council from 2010 to 2014, basically when this whole story started. The first spat I remember was in 2011, when there were discussions about the media law. But already then, in those early days, I could feel a reluctance among heads of state or government to deal with that issue in the so-called European Council. The mood there is, we all have our domestic issues and we're not gonna make trouble for our colleagues, our peers. So they just let Viktor Orban get away with what he wanted for a long time. Party political dimension also plays a very big role. The leader of Germany, or the Chancellor, Federal Chancellor of Germany, was a member of the same party as Viktor Orban, EPP, and that was a big factor. There certainly was communication between the leadership of the EPP and the European Commission. Guys, take it easy, don't treat the Hungarian government too harshly. So all this, yes, it did take place. There was influence over EPP policy vis-à-vis Fidesz from the side of the leadership of the CDU and CSU parties in Germany. The thinking was tactical. You can best moderate Fidesz behavior by integrating them, by compromising with them, rather than by confrontation. And this was the essential idea, personally embodied by Chancellor Angela Merkel. A magyar gazdaság az a rendszerváltozás óta gyakorlatilag egy ilyen láncszeme a német iparnak. És miközben azt látjuk, hogy mondjuk a németországi média az folyamatosan bírálja, kritizálja, beszámol arról, hogy milyen korrupciós helyzet van Magyarországon, hogy az EU-s támogatásokat hogyan lopják el, hogy a szabad média az hogyan szűnik meg fokozatosan. Ekközben maguk a német nagyvállalatok és német cégek tevékeny részesei ennek a folyamatnak. German exports to Hungary and Poland alone are bigger than to France, for instance, and that the car industry has intimate links to the German car industry, for instance, with various production sites in Hungary. Amit alapvetően Magyarország ugye nyújtani tud, az az olcsó munkaerő, azok a nagyon laza szakszervezeti és egyéb szabályozások, tehát aztán tényleg nincsenek sztrájkok, illetve adókedvezmények és direkt állami támogatások. Több évben előfordult, hogy a magyar kormány több direkt támogatást adott német cégeknek, Magyarországon működő német cégeknek, mint magyarországi magyar cégeknek. Van egy meghatározott EU-s szint, aminél több tagállami támogatás nem kaphat ugye egy befektetés. De Debrecenben úgy épül a BMW-nek a gyára, hogy az a támogatás, amit direktben a magyar államtól kap, az EU-s szint alatt van még, viszont a gyárhoz vezető út, a tereprendezés, a mindenféle olyan kiszolgáló létesítmények, amik körülötte épülnek, ezeknek a költsége ez meghaladja a 100 milliárd forintot, ez pedig már masszívan a szint fölött van, amit direkt támogatásként az EU engedélyezne. Ezeket a pénzeket ugyanakkor már nem a BMW rakja zsebre, hanem mondjuk olyan magyar alvállalkozók, akik, ahogy említettem, a magyar kormányhoz vannak közel. A kivitelezők között megtaláljuk a már általunk is ismert Mészáros Lőrincet.
és Szí Lászlót is, akinek a jachtján készülnek a fotók a külügyminiszterről. Ugye így maga a német cég nem vesz részt a korrupcióban, viszont az ő érdekében és az ő szeme láttára zajlik az egész folyamat. A németek és a többi tagállam is szépen keres rajtunk, nem érdemes panaszkodniuk, sem nekik, sem nekünk. Egyszerűen a német elit nem érdekelt abban, hogy bármiféle kemény fellépés legyen az Orbán kormánnyal szemben, és hát ez az, ami gyakorlatilag lehetővé tette Orbán Viktornak az elmúlt 15 évben, egészen 2020 elejéig, hogy ő az Európai Konzervatív Pártcsaládot felhasználva védőernyőként gyakorlatilag megvédje az ő rezsimépítési szándékát mindenféle EU-s kritikától. With Mrs. von der Leyen, we have a commission president who hadn't been a lead candidate in the elections. She hadn't campaigned, and she was picked by the leaders, including Macron and Merkel, from a set of unknown candidates. But with the obvious support from Orban and the other leaders of the V4, and I think, well, she will probably remember this. Szia! Jaj, ne sírjál. Gyere, Csolszi! A legdurvább döntés, amit meghoztam, hogy soha többé nem akarok otthon a médiában dolgozni. Hallo, guten Abend. Darf ich noch etwas zum Trinken bringen? Nein, danke. Sokan kérdezték itt is a magyar kollégák, hogy nem degradáló-e, hogy újságíróként felszolgálok, de egy ilyet is bevállalok inkább, mint hogy egy olyan ember legyek, amilyen nem akarok lenni a saját hazámban. Miután átadta nekünk a hangfelvételt, András felmondott a köztévénél. Jelenleg egy független portálnál dolgozik újságíróként. Sokan úgy gondolják, hogy őket árultam el. Erről szerintem szó sincs, nem őket árultam el, meg nem árultam el senkit. Igazából én úgy gondolom, hogy akik benn dolgoztak, és akik a főnökeim voltak, ők árulták el a közszolgálatiság alapelveit, és azzal, hogy erről beszélek, ezzel tulajdonképpen közszolgálati munkát végzek, mint ők. Én azt gondolom, hogy én így pakolom ezeket a kis építőkockákat, és senki nem tudja megmondani, hogy hol jön el az a pont, amikor esetleg az én munkám lesz az, ami hozzájárul ahhoz, hogy bedől mondjuk ez az egész. Az ukrajnai háború a választási kampányt is újraírta. Orbán Viktorra ráéghet a korábbi szoros kapcsolata Vladimir Putyinnal. Igenis véréses Orbán Viktor, igenis áruló Orbán Viktor, és természetesen április 3-án következményeit szeretnénk, ha vállalni. De a javára is fordíthatja, hogy most az ország nyugati szövetségesei mellett áll ki, A háborút elítéljük, és a válsághelyzetben biztonságot és stabilitást ígér. Ami biztos, hogy a jelenlegi médiaviszonyok között a kormánynak sokkal nagyobb eszköztára van, hogy célba juttassa az üzenetét.